Megcsináltam a játékot, és megosztom veletek tapasztalataimat a Super Motocross Deluxe második vessző befejező videójában. A Doboz Őrület nevű ötödik pályáról volna még mesélni valóm itt, mint a neve is mutatja, és mint azt nagyon jól meg lehet figyelni, végig van rakva az útvonal dobozokon, és ezen motorral bizony piszok nehéz átmenni. Elkönyvelhetjük, hogy a játéknak ez az egyik legnehezebb pályája. Jó van, lehet játszadozni a súlyoddal, de ettől függetlenül nagyon nehéz átvergődni, állandóan visszacsúszom ezekről a rohadt dobozokról. Hát én nem fogok beérni időbre a célba, az biztos. Hát ez az útvonal leginkább arra jó, hogy egy sort hánykolódjunk össze-vissza. Bringlispiel. Kellemes gondolat volt a készítőktől, hogy gondoltak erre, még akkor is, hogyha ilyen vacakjátékot csináltak. Építhettek ide egy titkos útvonalat, amit nem is olyan könnyű megközelíteni, viszont onnantól már sugárhajtással végigzúghatunk az egész pályán, anélkül, hogy dobozolni kellene. Ilyen az, amikor csirisbabot vacsorázok. Úgyhogy bezúgtunk a célba, ötös pálya letudva. A hatodik pályán, mint a neve is mutatja, egy óriási tuskó lesz majd. Na-na-na, ennél azért nem nagyobb. Tehát egy óriási tuskó lesz ezen a pályán. Igazából leköré csoportosul így az egész pálya. Ettől függetlenül lesz még jó pár ilyen domb, ahol jó nagyokat lehet ugratni. És szükség is lesz a nitróra. Természetesen a játékban sehol nem írták, hogy hátraszaltózni kellene a nitróért, a hármas pályát kivéve, úgyhogy erre is magamtól kellett rájönni. Kedves. Na, hát ennyi volt a nagy tuskó. Arany trófea. Nézzük vajon mi lesz a hetedik pálya. Törmelékek. Hát még egy pár arany trófeát kell nyernem a Titanium Pro izéhez. Na, de menjünk akkor itt a törmelékeknél. És mik ezek az óriási dobozok, meg traktorkerék? Hová kerültem én? Az óriások földje? Na, de itt legalább jó nagyokat lehet pattogni. Jó sok nitrót be lehet gyűjteni. Szóval, úgy van! Hátraszaltó. És toljuk neki. Hoppá. Hát ezen még utólag javíthattam volna, de mindegy most már. Menjünk be a célba. Kész. Meg is vagyunk. Jó pofa, a pálya ugye semmibe végződik. Ott a világ vége? Hát nézzük, ez vajon milyen pálya lesz. Ez a következő. Hasonló ez is, itt is törmelékek lesznek. Figyeljétek a háttérbe azt a dombságot. Tisztán, mint valami Claude Monet vízfestmény. Baromira homályos. Itt ezek a fésű szerkezetű betontömbök a veszélyesek, mert nagyon jó fejre lehet állni bennük, és ki se lehet onnét jönni, mert a játékban nem lehet tolatni. Jó, csak úgy megmutattam. A kilencedik pálya az őrület nevet viseli, hogy úgy mondjam. Rá is szolgált alaposan a névre. Itt aztán bőven lesz fölvehető nitró. Végig süvíthetünk az egész pályán csilisbabsugárhajtással. És persze szertehetünk némi maszeknitróra is ilyen ugrásokkal. Még mindig az óriások földjén vagyunk. Nem nehéz ez se. Harmadik próbálkozásra megcsináltam. Megint a fejemen motorozok. Hopp! Na, úgy. Tizedik pálya az égi ugrás nevet viseli. Hasonló a tuskós pályához. Itt is van egyetlen egy nagy ugrás, és akkörül csoportosul így az egész pályának a témája. Itt az elején még szarakodtam egy kicsit ezen a fésűs vacakon. Hát, nem valami nagy cucc. Ennyi az egész. A következő pálya sem sokkal jobb igazából. De a 12-es az már kicsikét figyelemre méltóbb, a struktúra nevet viseli. És ilyen építmények, nem is tudom, ilyen félbehagyott áruház romjai között kell itt a dzsungelbe menni. Van egy pár ilyen sziklázmányok is. Jól van. Itt is van ilyen égi ugratás. Egyébként valaki mondja már, hogy mi a fene az a hóesés ott a képernyő tetején állandóan. Ez is ilyen Kawasaki Quad Bikes. Nos, 13-as vezetés a ködbe. Jó.
Na, nézzük. Bámulatra méltó csodálat, de hol van a köd? Majd oda képzelem nektek, oké? Hát hóesés az még mindig ott van a képernyő tetején, de köd az nincsen. Ez is megvolt. Persze nem elsőre, de a félre sikerült próbálkozásokat inkább kivágtam. Jól van. A 14. pálya a Tömlöc névre elkeresztelt csinálmány. Itt van egy eléggé furfangos dolog. Nevezetesen, hogy nem szabad ide följönni, mert bekerülsz ebbe a hurokba, ahonnan nem lehet kijönni, mivel nincsen tolatás a játékba. Ha nem vagy elég gyors, nem tolsz neki elég nagy gázt, akkor ott maradsz a hurokba örökké, amíg le nem jár az idő. Tessék, nézzétek meg, nem lehet innen kijönni. Képernyő tetején továbbra is hull a hó és hózik, micimackó fázik. Igen, és nitróval se lehet kiugratni oda ennek a falevél tákolmánynak a tetejére. És azt hiszem már csak az utolsó pálya maradt, a Final Trial. Na, a szemetek teljesen rendben van, nem látok duplán. Az előző körömet betűti végig a motoros. Ez is ilyen szellemtréning hasonló. Jól van, végigértem a játékon. Előre cidriztem, hogy mi lesz a befejezés. Miféle befejezés? Semmiféle befejezése nincs a játéknak, visszadob a főmenübe. Illetve hát a pályaválasztó menübe. Semmi, egy rohadt grafikát nem kapok, valami trófeát, vagy ilyesmit. Egyáltalán nem vették a fáradtságot arra, hogy befejezést csináljanak, és nincs is több pálya, nem lehet semmilyen más környezetet választani, nem lehet pontokat se gyűjteni, és összesen ez a két fajta trükk van az egész játékban. Szóval úgy érzem, azt hiszem eleget láttunk. Jöhet az értékelés. Először is beszéljünk a játék készítőiről. Elég sokat mondó az a tény, hogy a Handmade Gamesnek még honlapja sincsen, és semmilyen elérhetőséget nem adtak meg. Mint ahogy az is igencsak magáért beszél, hogy kétszer kellett kiadniuk ugyanazt a játékot, hogy valamiféle nyereségre szert tegyenek. És most a játékról. A Super Motocross Deluxe nem szuper, és főleg nem Deluxe. Egy nagyon tartalmatlan, sablonos, üres játék az egész. A készítők körülbelül annyira értettek a számítógépes játékok gyártásához, mint a motorozáshoz, mert összesen annyiból áll a játék, hogy 15-ször végigmész abban az egyfajta dzsungeles környezetben, néhány nagyon rövid pályán, és semmiféle befejezés nem kapsz, ahogy bevezetője sincs a játéknak, tehát hiába viszed végig, semmilyen sikerélményben nem lesz részed. Ezen kívül a pályák nagyon rövidek, és mint mondtam, eléggé pofátlan módon azzal próbáltak nehezíteni, hogy ilyen borzalmasan hülye oldalnézetben jelenítik meg mindig a pályákat, amit nem lehet megváltoztatni. Teljesen emlékezetből kell végigmenned mindegyik pályán, és ez nagyon idegesítő tud lenni. Úgy gondolom, 2010-ben egy alapmotoros játék is képes arra, hogy változtassa a kameranézeteket. Ebben a játékban, ami Super és Deluxe, ebben ilyesmi nem lehetséges, mert a készítőgárda nem programozott ilyesmit benne. Ugye milyen klassz? Úgyhogy valószínűleg, ha ki is próbáljátok, nem fog bennetek maradandó nyomot hagyni, mert egyáltalán nem egy jó játék, nincsen benne kétjátékos üzemmód, vagy ilyesmi, hogy játszhass valami ellenfél ellen, akár egy barátod ellen, nincsen benne például verseny, holott cross motorok nagyon is alkalmasak lennének terepen versenyre. Szóval egy üres kenyér az egész játék. És demónak is kevés lenne, hogy úgy mondjam, de hogy még ezért pénzt is kérjenek, az negatív. Nos, a grafikával egészen addig rendben volt minden, amíg minden pályán észre nem vettem, hogy teljesen el van homályosodva a háttér. A készítő gárdában mindenki nagyon rövidlátó lehetett, és mi a fene az a hóesés állandóan a képernyő tetején? A többi grafika viszont aránylag szép, úgyhogy egy közepes. A hangokkal sincsen semmi baj, viszont a zenével annál több van. Nem valami figyelemreméltó kis zeneszám van benne, oké, de ugye ezt egy percen belül háromszor is meg kell hallgatni, mert annyiszor ismétli önmagát, ez azért mert egy idő után kicsit az ember idegeire mászik, és le is fogja venni a zenét. Úgyhogy ez is ilyen félig meddig jeles, egy közepest kiérdemel.
A kezelhetőség az egyetlen, ami jól sikerült ebbe a játékba, mert finom a motorbicikli irányítása, alaposan meg van választva a súlypont, óvatosan kell játszadoznod a testsúlyoddal, hol előre kell helyezni, hol hátra, ez legalább valósághű lett. Végső soron azt mondanám, hogy nem szörnyű játék, gondolok itt a Power of Destruction-ra, amikor szörnyűt mondok, de nem jó játék, abszolút nem. Tehát technikailag éppenséggel nincs vele baj, így közepes kihozok belőle, de egy tartalmatlan üres vacak, és hogy ezért még pénzt is kérjenek, amikor ingyen sokkal jobb játékokat le lehet tölteni az internetről, hát ehhez már pofa kell, emberek. Szóval, kedves kézzel festett játékok, próbaverziónak szükségből még elmegy, de jó játékhoz ennél több kell.